ehhez is ezt követi, majd a kicsik előadása, ahova csak a szülőket, hozzátartozókat szeretnénk itt, ebben a teremben vendégül látni, addig a többieknek 20 perc szünet áll rendelkezésre, és a Kultúrházban folytatódik majd a bemutatósorozat tovább. Én is köszöntök mindenkit, annyit szeretnék kérni, hogy itt egy picit a két oldalon hagyjunk egy kis helyet a játszóknak. Én rögtön egy kis magyarázkodásra fogom kezdeni, mert hogy a történetről szeretnék egy pár szót előtte elmondani, hogy ne legyen olyan zavaros, mert ez egy 66 oldalas darab lett volna, amit mi jócskán megfúztunk azért, hogy a srácok is élvezzék, és egész héten a szöveget kelljen tanulniuk. Szóval a történetünknek a két főszereplője, itt a két oldalon látható Viola és Sebastian, ők egy testvérpár. Most kell bólogatni, akik nagyon hasonlítanak, ugye? Igen! Na és az a helyzet, hogy ők egy hajótörés következtében egymástól elsodródnak, és mind a ketten azt hiszik, hogy a másik halott. Ez szerencsére nem így van, hanem ebben az udvarban fognak otthonra találni, csak egy kicsi idő elcsúszással, tehát először a hölgy, aztán az úr, és a végén természetesen majd találkoznak. A történet csavara az, hogy a fiatal hölgy úgy gondolja, hogy nem női ruhában fog az udvarban szolgálni, hanem férfi ruhában egy férfi ember, akibe időközben beleszerez, ami ugye problémát jelent majd, mert hát Orsino herceg viszont nem tudja így viszonozni a szerelmét. Viszont ő szerelmes valaki másba, és ezek a szerelmi szálak tovább fűződnek, úgyhogy én át is adom a ceremónia mesteremnek a szót, és jó szórakozást kívánok! Történetünk egy hajótöréssel kezdődik. Viola és testvére Sebastian így egymás szeme elől eltűnt. Mindketten úgy hiszik, hogy a másik vízbe fúl, és könnyük egymásért sokszor a patakba hull. Izgalmas a történet, mégis emiatt lesz. Nézzük az első képet, én majd mutatom a kreszt. Milyen ország ez, jó emberek? Románia, kisasszony. És mit csináljak én Romániába? A bátyám már rég ki tudja, hol van. De ha mégse fúlt vízbe... Igen, a legjobbakat reméljük. Ki itt az úr? Egy nemes herceg. Legalábbis lélekben az, Orsino. Orsino? Apám emlegette néha. Még nőtlen volt. És most is az. Habár udvarol a szép Oliviának. Az kicsoda? Egy finom, tiszta lány. A bátyát úgy szeretném, miatta most minden férfival elváltozni. Én szívesen szolgálnám Orsino herceget. Még meg nem érik rá az alkalom, hogy megtudják, ki vagyok. Segíts áruhát szereznem, amely külsőt kölcsönöz a tervemnek. Gyerekkel vagyok, utatni. Gyerekkel vagyok. Csak Magdi néni ég, aki most érkezik. Ide már előre ne lágyunk. Ó, ez ilyen átfogás. Fogom, ülj csak le. Nézem, kívül. Próbáljuk még oda tendálni egy kicsit, aki még jön. Na már lehet, hogy kevesebbet fognak látni, tehát ott még van egy sornyi hely. Mennyes. Ott a lépcsőhöz is lehet menni. Magdi néni, pici fiú.
Jó? Nagyságúj belé, mint értéktelen rongyá változik egy perc alatt. A vágy fantázia. Gyerünk már, az itt le. A vágy fantázia. És a szerelem a legnagyobb képzelődik. Mi van, üzent? Uram, jelentem, még csak be sem hívtak. A hölgy a cselédjénál üzeni, hét nyáron át még a híg levegő sem láthatja arcát födetlenül, hogy megőrizze szeretett bátyja szerelmét. Jaj, ha a zene étek a szerelemnek, hát játszatok! Sőt, tömjetek tele! Húzza! Az állandó ivászat! Az ezt veszte magának! Az úrnőm tegnap erről beszélt meg valami ütődött emberről! Na mégis ki? A fogyadiáblisról? A vastag gyerek az! Na és aztán milyen vastag? A pénztárcája, asszonyom, a pénztárcája! Gergő! Mi van, Gergő? Ja, hozom! Jó reggel, Tóbi bátyám, hogy van? Jó reggel, Cicus. Jó reggel, Tóbi. Etikett, Ábris úr, etikett. Mi? Tisztelt etikett, kisasszony. Örülnék, ha szorosabban is megismerhetném. Máriának hívnak, uram. Tisztelt etikett, Mária. Én eljöttem, lovagot. Az elején finoman kezdjük, majd aztán veszük kézbe. Hát én nem szeretném a hölgyet így mindenki előtt kézbe venni. Jöjjön csak, uram. Meg kell mondjam magának, hogy a gondolat szabad. De a kéz nem. Dúgja meg hinna virágágyásba a kezét. Járjon egy kis szívelősítő neki. Szezárjó! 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 Ki látta Cezáriót? Itt vagyok, uram! Mindent tudsz! Menj! Siess a hölgyhöz! És addig vissza ne gyere, míg be nem bocsát! De uram! De! Csinálj botrán! Kiabás! Légy szemtelen! Tehát föl neki, hogy szeret! És válasz nélkül vissza ne gyere! Majd udvarlok neki vitézül, és közben én mennék hozzá feleségül. Úrnőm, egy fiatal úr van a kapuban. Nagyon szeretne önnel beszélni. Orsino herceged, ugye? Menjen már, Olio. A herceg nevében jött, akkor beteg vagyok, vagy nem vagyok itt van? Úrnőm, a fiatal fickó esküdözik, hogy igenis beszélni szeretne önnel. Mondtam, hogy ön beteg. A kisasszony beteg. Tudom. Azt mondja, tudja. Mondtam, hogy ön alszik. A kisasszony alszik. Azt is tudom. Úgy látszik, azt is tudta. Ennek ellenére mindenképp beszélni szeret önnel. Hát mégis miféle ember? Milyen a jelleme? Férfinek nem elég öreg, gyereknek nem elég fiatal. Szép arcú fiú, és éles a nyelve. Még meg sem száradt a száján az anyag hely. Hát jöjjön, jöjjön a komornának. Add fel a fájtlamat. A háznak méltóságos asszonya melyik? Beszéljen hozzám! Én majd válaszolok helyette! Honnan jöjjön, uram?
Én nem mondhatok többet, mint amit betanultam. Maga színész! Isten ments! A bal sose tanul rá, hogy nem az vagyok, akit játszom. Maga a házasszonya? Ha nem élek vissza a helyzetemmel, akkor én. Jöjjön a lényegre. De én nagy fáradtsággal tanultam be, és roppant költői. Hát annál valószínűbb, hogy hamis az egész. Orgonyt föl, uram! Maga csak most sem fedélzetet. A hajó egy darabig még a kikötőben marad. Amit mondani akarok, csak az ön fülére tartozik. Honnan idézte ezt a szöveget? Orsino kebléből. Ja, azt már olvastam. Hazugság az egész. Asszonyom, engedj el átom az arcát! Arra is van megbízás, hogy az arcomból tárgyaljon! Hát jól van. Két ajak, két szürke szem, héjával együtt, egy nyak meg egy vár, stb. Magát azért küldték ide, hogy felbecsüljön. Már látom, mi a baja. A büszkesége. De ha ördög is, hát szépnek szép. Gazdám szereti ön. Megmondtam már, hogy nem tudnám szeretni. Ha lángolnék önnek úgy, mint a gazdám. Akkor mit csinálnak? Hogy mit csinálnék? Fűszfából kunyót raknék a kapujába. Úgy zugnám a nevét, hogy a helynek a szélbe fecsegő visszhang szavával ismételnék. Olivia! Te még hatna is. De mondja meg a urának, hogy nem tudnám szeretni. De talán maga még egyszer eljön. Nem postás vagyok, tegye el a pénz. A gazdám vár viszonzás, nem én. A kis finos. De tetszik ám. Hát ilyen könnyen szerelembe lehet esni. Mávolió! Fusson utána nek a pimasznak. Ezt a gyűrűt itt hagyta, hiába tiltakoztam. Mondja meg neki, hogy nem kell. A holnap elejár, akkor megindoklom. Igenis, asszonyom. Hát gyere, sors, mutasd hatalmad! A szerelem ellen nincsen akarat. Hajaj, mi lesz itt? Elbűvölte őt egy árvában öltözött nő külseje. A herceg Oliviát imádja, Olivia Violát. Viola pedig a hercegét bolondul. Hová megint én nyertem! Van is kérdés, hozzá már kettő rád, de légy szíves! Halló, szívem! Azt olvasta, hogy hülye, aki ezt olvassa? Remek! Hát ez igazán viccel, ne? Na, inkább énekelj! Megvan! Te vagy az a fény! Te vagy az az út! Egy, két, hát és... Te vagy az a fény, én meg vagyok az az út. Gyorsan dobd le magadról a magas sarkú. Olivia, Olivia, what the beautiful face. Gyere ide, add a kezed, mégis mitől félsz? Félsz! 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 Hatalmas, az én szívem is csak is a tiéd. Hadd legyek, máma a tevé. Arcod, mint a román templom, oly gyönyörű. Most mi legyen? Szép! Szép! Neked adom magaimat, te pedig hozz a szép! Jaj, de szép volt, jaj, de szép, hogy oda ne rohanjak! Tudod mi? Énekelj el kánonba is! Na! Uraim! Meg vannak őrülve! Mit művelnek? Tudják meg, hogy vallomást fogok tenni erről Mordirének! Tudják, mit kéne? Hány baj van? Írta nagyon tartja magát. Na majd ezt a gyengét fogom a bosszumhoz kihasználni. Elhelyezek az útjába bizonyos, homályos szerelmes levelet. Tudok egészen úgy írni, mint az úrnőm. Olivia kisasszony! Reme! Nagyszerű lőtte! Hatalmas csapdát szimatolok! Fickó! A tegnapi dal! Hogy tetszik az oltám, fiú? A fejemet rá, hogy fiatal vagy, de már kiszeveltél valakit.
Tagadjam! Ön előtt! És? Milyen a nő? Most hasonlít magára. Bár nőt nem tudnék úgy már, mint ön. Hasonlít rám? Hát akkor az hozzád nem méltó. Fiú, menj vissza még egyszer a kemény szívűhöz, és mondd meg neki, hogy elutasítást nem fogadok el! És ha nem tudja önt szeretni, ha mondjuk van egy nő, van is, aki az ön szívéért úgy eped, mint ön Oliviáért, ezt a nőből nem szeretheti. Megmondja neki, nem képes ezt elfogadni? Te csak ne hasonlítgass egy nőszerelmét ahhoz, ahogy én imádom Oliviát! Menj! Siess! Vidd ezt az ékszert, és mondd meg neki, hogy megöl, ha most elutasít! Bújjanak el! Maguk is! Mávolió, erre jön a sétányon! Gyakorolja az udvariaskodást a saját árnyékában! És akkor a rangomhoz illő hangulatba kerülök. A szememet szigorúan végigjáratom rajtuk. Ráncolom a homlokom. És azt mondom, Tóbi, föl kell hagynia a részegeskedéssel. Fölhúzom a zsebórám. Ejha, ez az úrnőm kézírása. P-I-N-A. Pina. Kinek szólhat ez? Az ég is látja, szeretem. De kit? A sorsom csillaga föléved emel, de te ne félj a nagyságtól. Van, aki nagynak születik, és van, aki nagyjá teszi magát. Hát ez én vagyok. És hogy hozzászokj ahhoz, amivé majd válsz, dobd le szerény gúnyádat és lépj elő, mint megújult ember. Jászd el, hogy egyedi vagy és kivételes. Ezt tanácsolja a nő, aki érted sóhaj. Emlékezz csak, ki dicsérte csóré lábadat. Ki kívánta mindig, hogy most is tércalakban járj. Nem tehetsz úgy, mintha nem tudnád, ki vagyok. Ha elfogadod szerelmemet, mutasd ki azzal, hogy mosolyogsz. Kérlek tehát, édesem, a jelenlétemben mindig mosolyogj. Ez nem csalók a képzelgés. Az úrnőm szeret! Ledobom hát szerény gúnyámat, és meghódítom őt. Na, mi van? Nem jött? Nem vált be a csapda? Hol van már ez a pisztrán? Menj, nézd meg! Megyek! Itt van már! Már látom! Hol van már, Volio? Figyelj ide! Csókolom! Drága meg! Csókolom! Legfeljebb az komoly, hogy rossz a vérellátás. Ez a tércalag elszorítja. De mit számít? Ha tetszem egy valakinek, ahogy a költő is mondaná, tetszel egy valakinek, mindenkinek tetszel. Nem akar lefeküdni? Lefeküdni? Bármikor, édesem. Hát az Isten áldja már meg, hát mit mosolyog, és mit kacsingad? Van, aki nagynak születik. Mi van? És van, aki nagyját teszi magát. Hát az ég óvja magát. Emlékezz, ki dicsért a csóré lábamat? A maga csóré szőrös lábát? Hát ennek nincs ki a négy kereke. Asszonyom, Orszín Herceg aprúdja visszajött és a kapuban vár. Maga a házasszonyom? Ne jelzd azt, mintha nem ismertél, mert túl sokat beszéltem kőszívennek, és feltárulkoztam túlzottan is. Mi zajlik itt? Ki maga szép hölgy? Hát még meddig folyik ez a harc közöttünk? Gyere, jó barát, jöjj be velem a házba! Mi folyik itt? Ki ez a nő, és honnan ismer engem? Talán álmodok? Ha állom ez, mert nekem bejön ez a maca, hát jó hosszú legyen. De jól van, szép hölgy, veled megyek. Nézd el, hogy sietek! Jöjj át velem a tisztelendő ural a kápolnába, hogy ott ő előtte blá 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 kinyilvánítsd nekem hűségedet! Asszonyom,
Orsino herceg és az apródja megint visszajött, és a kapuban várnak. Hogy mi van? Az nem lehet. Az apród velem van. Akkor mégis ki játszik rossz játékot velem? Olivia! Orsino! Cezario! Te meg ki a francod? Én? Egy arc, egy ruha, és két személy? Ez hihetetlen. Te meg milyen rokonom vagy nekem? Neved? Szülei? A hazám Kelementelke. Fémérem Orsino, és pont ugye milyen ruhára fújt a vízbe. Te vagy az! Te vagy az! Olivia, hát így adott tévedésed. Majdnem egy szűzlány lesz a nőlegényed. Fiú! Vagy leány! Azt mondtad, nőt úgy nem imádtál még, mint engem. És újra elmondom, ha kell. Add kezed is, hadd lássanak meg női ruhában. Hát így történt, hogy a két testvér újra egy udvarba tévedt, és majdnem mindenki valaki élet. Nem biztos, hogy azé, aki akart lenni, de most jöjjön egy dal erről, és aztán úgy lehet menni. Ne. Van egy vak sötét utca rész, tihanyban ott megcsókolhattalak volna, de kijöttem, körém nőtt az a rész. Ne mondd, hogy köréd nem, most is ott csókolózunk a sötétben. Nem vagy nekem teremtve, kiderült, hogy te nem nekem. Ezen túl, hogy senki más is imbadás a lelkemet. Azóta megtanultuk, hogy kell. Azóta nem fáj, nem büntet. Választottunk más is rajta, levezetjük a szerelmünket. Senki, senki, nem azzal van, kivel szeretne lenni. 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 Van egy vak sötét utca rész, tihanyban ott megcsókolhattalak volna, de kihagytam, körém nőtt az a rész. Nem mondd, hogy köré nem, most is ott csókolózunk a sötétben. Senki, nem azzal van, akivel szeretne lenni, senki, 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 senki, nem azzal van, akivel szeretne lenni, senki